Köszöntöm Önöket honlapunkon, Pinezis Csaba vagyok, a www.elérhetőingatlanok.com alapítója. Az ingatlan vásárlásnál az első és legfontosabb kérdés, hogy meg tudom-e venni. Ez általában akkor derül ki, mikor az adásvételi szerződést megkötötték már, és a hiteligénylés is lezajlott. Ha a vevők nem jutnak elég hitelhez, vissza kell állítani az eredeti állapotot, vagyis ilyenkor elvesztették az adásvételi szerződés költségeit, a földhivatali költségeket és esetleg a foglalót is. Az eladó szintén veszít, ha az ügylet meghiúsul. Időt mindenképpen, mert ez a folyamat hónapokon keresztül tart, és ez alatt akár több potenciális vevőt is elveszthet, mert hát az ingatlan el van adva. Ha még a foglalót is vissza kell adni, a helyzet katasztrofális, különösen, ha már el is költötték azt. Nem jó ez senkinek. Hogy mi a megoldás? www.elérhetőingatlanok.com. Az adatbázisunkban található összes ingatlan leírásában a pénzügyi információk részben található az önerőkalkulátor. 2 kattintással bárki megtudhatja, hogy az ő jövedelmére az adott ingatlan megvásárlásához mennyi önerőre van szüksége, illetve mennyi hitel folyósítható. Figyelembe véve természetesen az ingatlan elhelyezkedését, méreteit, korát, komfortfokozatát, stb. Így mindenki csak azzal az ingatlannal foglalkozik érdemben, amelyikhez rendelkezik a szükséges feltételekkel, amelyik számára anyagilag elérhető. Innen is a név www.elérhetőingatlanok.com. Ez az eszköz segít elkerülni azokat a kínos helyzeteket, amelyeket az előbb említettem. Akár eladni szeretne, akár venni, ez a honlap megadja azt a biztonságot, amelyet jelenleg egyetlen más ingatlanportál sem képes. És ez csak egyik előny a sok közül. Szeretne egyszerre keresni minden nagyobb ingatlanos portálon? Erre szolgál a keresőnk. Ha beírjuk a keresési feltételeket, a kereső először a kiemelt ingatlanokat hozza fel a kiválasztott településről, majd a saját adatbázisban található többi találatot, utána pedig az ország legnagyobb adatbázisaiban található a keresési feltételeknek megfelelő találatokat. Nincs szükség arra, hogy egyenként újra meg újra megadja a keresési feltételeket, egyszerre kereshet sok százezer ingatlan közül. Egy oldalról elérhető szinte minden ingatlan. www.elérhetőingatlanok.com. Használják hát keresőnket, találják meg az önök számára elérhető ingatlant, gyorsan, kényelmesen egy helyen. Bízom benne, hogy elégedetten távoznak majd weboldalunkról, és ajánlani fogják ismerőseiknek. Viszontlátásra!